Sziasztok! Üdvözöllek titeket a legújabb videóban. Ebben a videóban most a saját hangomon fogok beszélni, mert egy ideje látom, hogy nagyon elkezdték utálni ezt a mély hangos beszédet, úgyhogy most egy kisebb szavazás is elkezdődik, kommentekbe várom, hogy szerintetek ez a hang maradjon, tehát az eredeti beszédhangom, vagy inkább ez a mély hang. Ebben a videóban elhoztam nektek 5 ijesztő videót, amiktől rémálmatok lesz. De ugye a hangváltozás nincsen hatással az intrókra, ezért még mindig nem szeretem húzni a szót, nézzük meg a videókat. A következő videó az egyik legdurvább videó, amit ma látni fogsz. Ez a videó 2011. februárjában jelent meg a YouTube-on. Először egy fiatal nőt láthatunk, aki valamilyen széken ül és a családjával beszélget. Úgy tűnik mindenki jókedvű és semmi bajuk nincs. Azonban a nevetgélés nem tart sokáig, mert valami sokkoló történik. Nézzétek meg! Aí, fim da festa aí, pessoal, ó, comprei a câmera nova, vamos colocar um vídeo no YouTube aí, ó. Ai, que vergonha, não faz isso! A Josi capotada já, com sono. Aí, Thiago, a câmera que eu comprei nova aí. Entendeu demais? Vermelhinha e tal. Vocês nem esperaram pra festa aí, né, mano? Meu Deus do céu, que porra é essa, velho? Mano, eu vi alguma coisa aqui, Thiago, tem alguma coisa que passou aqui, velho. Ih, velho. Tô falando sério, cara, tô falando sério. Vem aqui comigo, cara. Tem nada aqui não. Eu vi uma coisa assim, cara. Tá louco, mano? Maluco, maluco. Eu vou voltar a câmera. Eu vou voltar a câmera e você vai ver, velho. Amikor az egyik férfi kinyitja a hűtőszekrényt, hogy valami ennivalót vagy innivalót vegyen ki, egy félelmetes szellem látható, amint a konyhaablak mellett elsétál. Amikor ez történik, a videós azonnal szól a többieknek. Ez a videó 13 éves, de sajnos úgy tűnik, hogy még mindig semmilyen magyarázatot nem adtak rá. Ez azt jelenti, hogy valószínű örök rejtély marad. Mi volt ez a hátborzongató szellem és mit akart ott? Néhány kérdés, amire valószínű sosem kapunk választ. Mi a te véleményed? Egy Nicknák Dublo nevű felhasználó tette fel ezt a TikTokra. A kamerát valószínű a feltöltő mozgatta, és bekukkantunk az öccse szobájába. Elsőre semmi furcsa nem történik, és ha nem ezt a videót néznéd, akkor szerintem nem is történne semmi. De mivel ezt nézed, ezért muszáj. Valamiféle furcsa, szinte kecskeszerű alak látható a fickó válla mögött megjelenni. Kecske lehetett, vagy egy démon, aki kecske alakot vett fel? Szerintem nem természetes kecskét tartani a házban, illetve nem is tudnak kedvük szerint eltűnni és megjelenni. Vagy van ennél sokkal levilágibb és természetesebb magyarázat erre? Sajnos nem kaptunk frissítést, amelyek konkrét válaszokat adtak volna a kérdéseinkre. De azért reméljük, hogy ez a hátborzongató kecske alak nem tér vissza, hogy újra félelmet keltsen ezekben az emberekben. A Lightro 12 nevű csatornán általában a videójátékokkal kapcsolatos videók szerepelnek, mint például Fortnite vagy Among Us, valamint más vlog stílusú videók. Azt gondolnád, hogy ez a csatorna tulajdonos lenne az utolsó a platformon, aki olyan videót tölt fel, amely megrémíti majd a nézőket. Ám ez nem így van. A szóban forgó videót 2019. októberében töltötték fel, és egy szöveggel kezdődik, amiben elmagyarázza, hogy a feltöltő egy nap valami furcsát vett észre az iskolája közelében. Akkor nem tudta levideózni, hogy mit látott, de úgy döntött, hogy egy kicsit később visszatér és videózni kezd a környéken. Dude, what is that? I don't know. Shh, shh, shh. What's that? Oh my gosh! Help! Help! Oh my gosh! Videóban Lightroad a barátjával fedezi fel a környéket, de aztán alig pár másodpercek később egy rémisztő alak jelenik meg a semmiből és üldözni kezdi a feltöltőt, aki ezután rémülten menekülni kezd. A feltöltő úgy véli, hogy aznap egy vagy a Yetivel találkozhattak. Persze, hogy ez valóban egy Yeti volt-e, az sosem fog kiderülni.
de az biztos, hogy ez a rémisztő videó sokakat nem fog ma hagyni elaludni. Azt ugye tudjuk, sokan vállalnak babysitteri munkát, hogy némi plusz pénzt keressenek. Nem túl sokan élvezik ezt a munkát, de jól fizet. A TikTokon egy Tanner Shelton nevű férfi egy este néhány gyereket babysittelt, de sajnos valami igazán furcsa dolognak lett a részese. Ebben a videóban Tanner elmondja, hogy este 10:30 van és lefektette a gyerekeket, de nevetés kezdett el hallani a házból. Azt mondja, egy kicsit dühös is lett, mert ez volt a harmadik alkalom, hogy azt mondta az egyik gyereknek, hogy le kell feküdnie, mert holnap iskola van. Tanner azonban egy kicsit megijedt, amikor rájött, hogy ezek a zajok nem attól a gyerektől származtak. Az egyik szobából jöttek, ahol egy pár hónapos csecsemő aludt. Megnézte a baby monitort és teljesen megdöbbent, amikor ezt látta. A következő videóban Tanner azt mondja, hogy azonnal felszaladt az emeletre, hogy megnézze a babát, és szerencsére teljesen rendben volt. Ez a videó úgy tűnt, mint egy gyors frissítés videó, és semmi több. De a háta mögött észre lehet venni valamit, ami valószínűleg követte őt. Alright, here's an update on my last TikTok. Okay, so I ran upstairs to check on the baby, and she was fine. I didn't tell the parents because I didn't want them to think I was crazy. And I'm not a superstitious person, but ever since then, I felt off. Egy harmadik videóban Tanner azt mondja, hogy az első videó megjelenése után néhány nappal a szülők felhívták őt, és elmondták neki, hogy valami történt a babával. Ezután megmutatta nekik a videót, ami végül bekerült a hírekbe. A riporterek azt hitték, hogy valaki elrabolhatta a babát. Tanner azonban azt mondja, hogy nem tud segíteni, de úgy érzi, hogy ez valami paranormális jelenség lehetett. Te mit gondolsz ezekről a videókról? Szerinted ez egy szellem volt, vagy tényleg egy ember osont be a baba szobájába, ki tudja milyen szándékkal? Írd le kommentbe. Nem mindig szeretjük a családi összejöveteleket, de lehetőséget nyújtanak a mélyebb kapcsolatok kialakítására, a történtek megosztására és a hagyományok megőrzésére. Azonban néha megesik, hogy ilyen összejövetelen valami rémisztő történik. A szóban forgó felvételt egy Salguero Huega nevű felhasználó töltötte fel TikTokra. A videóban azt látjuk, hogy az egész családja leül a vacsoraasztalhoz. Úgy tűnik, mindenki jól érzi magát, sok mosoly, beszélgetés és öröm vehető ki. Azonban a dolgok sötét fordulatot vesznek, amikor Salguero észrevesz valamit a távolban. Egy furcsa kísérteties nő látható, aki elég rémisztő és úgy tűnik, hogy figyeli őket. A kérdéses nő fehéret visel és fekete haja van. Mivel nincs hang a klipben, nem tudjuk biztosan, hogy a feltöltőben és a családjában milyen reakciót váltott ki ez a találkozás. Reméljük, hogy legközelebb, mikor összejön náluk a családi találkozás, akkor már nem kell látniuk ezt a furcsa szellemszerű alakot. Szerinted mi lehetett ez? Egy szellem vagy valami humanoid lény? Vagy lehet csak egy családtag készült beugrani a medencébe? Döntsétek el ti! Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!